Az első fél időben igazából teljesen ők hátrahúzódtak, 10 emberrel védekeztek, igazából nagyon a félpályán nem is nagyon tudtak átjönni, de az látszott, hogy nagyon, nagyon mélyen védekeznek és nagyon szervezetten, úgyhogy nem is nagyon volt olyan nagy helyzetünk. Ez az átlövés volt, amit sikerült jól eltalálnom, és azzal szerintem nagyon jó időben tudtunk egy vezetést szerezni, úgy vonultunk a fél időre. Utána én azt úgy láttam, azt néztem így a felvételeken vissza is, hogy kicsit kijebb nyíltak, kijebb jöttek, akkor már meg is voltak a lehetőségeink. Ott a sajnos nem tudtuk gólra váltani. Ha ott talán rárúgjuk a második gólt, akkor én úgy gondolom, hogy mattoljuk őket, tehát akkor utána már nem tudnak felállni. Sajnos a helyzeteket azt ott elpuskáztuk, és utána volt egy ilyen 83. negyedik percben kapott gól, amiből már nem tudtunk ugye megújulni és megfordítani a mérkőzést. De én úgy gondolom, hogy mondom, ebben nincs probléma. Tehát most játszottunk egy 1-1-es döntetlent, attól még nem kell a kardunkba dőlni, folytatni kell, tovább csinálni kell, és nem lesz ebből probléma. Én úgy gondolom, hogy jól sikerült, azért pár játékosan már futballoztam együtt. Voltak olyan játékosok nyilván, akikkel csak ellenfélként találkoztunk, de én úgy gondolom, hogy befogadtak, meg én is be tudtam fogadni azt a dolgot, amit kért tőlem Elibá, és a csapat is, hogy amilyen mozgások, amilyen játékrendszer, stb. Tehát igazából én úgy gondolom, hogy pozitív, nyilván még van mit csiszolni, de ez a hét közepén, vagy a hét folyamán az edzéseken ez mind meg fog valósulni, és úgy gondolom, hogy azért nem lesz gond, azért még van 35 meccs hátra, tehát van még bőven feladat, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezzel nem lesz probléma. Csak annyit tudok elmondani, hogy szenzációsak, tehát tényleg azért a két előző mérkőzés, ugye a Deacán idegenben játszottam, idegenben hazai pályán én így fogalmazni, tehát ott is így 6100 valahány néző volt, ugye előtte a Budaörsen is 5000-en kint voltak, tehát szenzáció, hogy most Siófok ellen is nagyon szép számba kijöttek, úgyhogy tényleg nekünk ezt meg kell hálálni, és nekünk szívünket, lelkünket ki kell tenni a pályára, és ki is fogjuk. Én a magam nevében és a csapattársak nevében is ezt mondhatom, hogy lehet, hogy esetleg lesz egy rosszabb meccs, vagy nem úgy jönnek a helyzetek, vagy éppen az eredmény, de azt garantálom, hogy mi ki fogjuk tenni a szívünket, lelkünket a pályán, és küzdeni fogunk azért, hogy a Loki újra az első osztályba szerepeljen, ahol megérdemli, de én úgy gondolom, hogy a szurkolók is ugye ezt is várják, meg látom, hogy támogatnak minket, tehát amilyen nézőszám kijött ugye a Siófokra, és azért nem is tudom hány száz kilométerre van ugye Debrecentől, de hihetetlen szép számmal kijöttek egy vasárnap délutáni meccsre, úgyhogy én tényleg én köszönöm nekik, hogy így támogatják a csapatot. Nekünk csak a saját játékunkkal kell foglalkozni, amit mondtam is, ugye, és tényleg az, hogy nem szabad kapkodni, nem szabad görcsössé válni, esetleg nem úgy jön az első 10-15 perc, és hogyha esetleg megvan a vezetés, akkor nem szabad sietetni, hogy még tudom, szépen járassuk a labdát, meg lesznek a lehetőségek, de ezt majd Elibá tudja, hogy mit kell csinálni, és az biztos vagyok benne, hogy azt le fogja velünk gyakoroltatni, meg fogja nekünk mutatni, hogy hol sebezhetőek, úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezzel nem lesz probléma. Mondom még egyszer, ahogyha esetleg egy olyan mérkőzés lesz, mondjuk, mint a Siófok, akkor abból okulni kell, hogyha esetleg csak egy nőre vezetünk, és már ott vagyunk a hajrába, akkor szépen ezt le kell úgy játszani, hogy egy ilyen meccseket meg kell nyerni egy nőre, akkor én úgy gondolom, hogy ezekkel nem lesz probléma. Mind a klubbal, a csapattal, vezetőkkel, illetve a szakmai stábbal is mindig csak pozitív, tehát nagyon hamar befogadtak, nagyon kedvesek, tehát csak a város is. A város még ugye helyek közel ismertem úgy csak meg, mert azért elég sűrű volt itt a program eddig, de amíg volt egy kis lehetőségem, akkor azért kimentünk így a családdal egy sétára, vagy egy fagyira, úgyhogy hogy az mindenképpen pozitív a város is, illetve tényleg a szurkolók is, hogy sok pozitív visszajelzést kapok tőlük, és ezt szeretném is, és próbálom is a továbbiakban is meghálálni. Én is, a csapat is egyaránt.